Sziasztok! Itt állok a Lipóti Pékség előtt, és ma a Munch sajtótájékoztatóján fogunk részt venni. Ha kíváncsiak vagytok arra, hogy mi is ez az ételmentő applikáció, miről szól maga a Munch, akkor gyertek, tartsatok velünk, kukkantsunk be! Sok ételt kidobunk, közben mások éheznek, úgyhogy ez is egy nagyon fontos küldetésünk, hogy ezen is tudjunk változtatni. Itt áll mellettem Perepelica Kirill és Petes Ambrus, sziasztok! Sziasztok! Köszönjük szépen, hogy válaszoltok pár kérdésre. Srácok, az első kérdésem az lenne, hogy ismerjük a sztorikat, hogy a koliszobában egy fiúcsapat kitalál ilyen világmegváltó ötleteket. Ez a Munch, ez hogy került itt szóban nálatok? Egyetemi tanórákon kezdtünk el gondolkozni azon, hogy ha már ilyen jól sikerül együttműködni egyetemfalai között, akkor miért nem kezdünk bele egy vállalkozásba. Azért négyen alapítottuk ezt a társadalmi vállalkozást, és mindenkinek volt korábbi tapasztalata valamilyen céggel. Vagy dolgoztunk egy multinacionális cégnél, vagy mi alapítottunk egy startupot, és így jött az az ötlet, hogy most egy olyan dolgokba szeretnénk belevágni, ami nem csak, hogy üzletileg lehetőség, hanem társadalmilag is egy pozitív változást eredményezhet. Tényleg hatalmas az a tömeg. És ugye az a furcsa, hogy ezzel nem bár az az élelmiszer mennyiség, ami gyakorlatilag kereskedelmi, tehát gazdasági szempontból értéktelenné válik, és nagyon buta utakat jár be általában. Ez tényleg hatalmas mennyiség. Ugyanakkor ugye ez azért van az egész, mert valójában a vásárlók, vagy egy bolttól pedig elvárják azt, de beleértem ebbe a multinacionális cégeket, olyan kisebb cégeket, mint személy, mint partnercégek, ugye mi egy nagyobb hálózatnak vagyunk. Elvárják a vásárlók, hogy az utolsó pillanatban is azért egy elfogadható készlet legyen az üzletekben. Ugye négyen alapítottátok ezt az egészet, hogy kinek volt ez a fő ötlete, vagy valamilyen tapasztalat által jött ez az ötlet valakinél? Azt gondolom, hogy mind a négyünknek megvolt a saját élménye, saját tapasztalása, ami alapján eljutottunk egy pontra, és mi párhuzamosan találtuk ki egyébként ezt az ötletet. Ez úgy volt, hogy én Botont kollégával egy egyetemi órán agyaltam ezen, ő dobálta az ötleteket, és neki volt egy hasonló startupja korábban. És én elmentem egy egyetemi előadásra, ami után azt hallom, hogy valaki ugyanezt az ötletet pitcheli másoknak. Ott erről beszél, hogy élelmiszerpazarlás, így meg úgy, és akkor így odasugtam, aki mellettem állt srácnak, hogy amúgy mi pont ugyanezen gondolkoztunk egy haverommal, és Albert volt ez az ember, aki ott pitchelt, és meghallotta, és oda jött hozzám, elkezdtünk beszélgetni, és kiderült, hogy ő is egy barátjával agyalt ezen, és akkor összeültünk négyen, hogy akkor miért ne egyesítsük erejénket, és így volt ez tavaly májusban, és július 8-án már kint is volt az első elérhető csomag a honlapunkon. Több mint 30 000 ételről van már szó, úgyhogy tényleg napi szinten több száz adag étel van az, ami már megmentésre kerül, és ez exponenciálisan növekedik. Tehát akkor létrejött a Munch, és ez az ötlet, vagy ez a név, ez úgy honnan jött? Angolul inkább ilyen csámcsogást, majszolást jelent. Alapvetően itt nagyon fontos azt kihangsúlyozni, hogy ezek nagyon jó minőségű ételek, amik aznap, nagyon gyakran aznap készülnek, ugye itt cukrászdáknál lehet egy kicsit más, hiszen ott 48-72 órás szavatossággal dolgoznak. A Munch egyébként azon felül, hogy egy nagyon játékos szó, és angolul lehet asszociálni az evésre, azon felül az egyik alapítótársunknak, egy lány barátjának a beceneve, hogy Munch. Tehát igazából innen is ered, de most már azt merjük remélni, hogy ez egy szállóigeként terjed. Igazából ez azért is jó ez a szó mondhatni, mert hogy olyan szavakat tudunk belőle kitalálni, hogy Munch-csapat, Munch-evej, az amikor így közösen megbeszéljük a dolgokat, vagy Munch-csomag, például ez igazából egy Munch. Ez egy olyan dolog, amivel szerintünk mindenki jól tud járni, hogy a vendéglátó partner is, hiszen veszteség helyett bevételre tesz szert, és új emberekhez juthat el a boltjának a híre. A vendégek hiszen féláron kapnak minőségi pékárukat jelen esetben, és a környezetünk is, hiszen kevesebb szennyezés éri. Elhangzott a sajtótájékoztatón, hogy több nagyobb városban is jelen vagytok már, Pesten, Győrben, Debrecenben. Hogy lett a következő Pécs, vagy miért Pécsre esett a választás? Igazából akkor mondom is, hát mivel egy elég nagy egyetemi város, nagyon nagy egyetemi élet van Pécset, és nagyon sok megkeresés is érkezett Pécsről, illetve mind a keresleti, mind a kínálati oldalról, hogy nagyon nyitottak lennének hogy megjelenjünk itt is, és igazából most jött el ennek a pillanata, nagyon örülünk, hogy már több mint 8 partner csatlakozott, 8 hely csatlakozott, folyamatosan dolgozunk, hogy minél többen legyenek, emellett a keresleti oldalon már van egy munch.hu ételmentők Pécs csoport. Az a lényeg, hogy mindenki csatlakozzon a csoporthoz, és ossza meg a tapasztalatait, mivel
mivel igazából a budapesti lehet egy nagyon jó példa erre, ahol már több mint 13 000 muncsoló van, ahol folyamatosan osztják meg a meglepetés csomaggal, hogy milyen volt a tapasztalatuk, és egy olyan közösséget tudunk így kiépíteni, ami egy nagyon nyitott közösség, és igazából ez a legszebb ebben az egészben. A leggyakoribb vásárló réteg az a 18-tól 32 éve közötti életkor, az ilyen egyetemisták, illetve dolgozó. 70%-ban nők használják. Igen, az is érdekes. Srácok, arra lennék még kíváncsi, hogy mik a jövőre látható tervek, amik így a legközelebbi célok, amiket szeretnétek elérni. Folyamatosan tervezünk bővülni, most elsődlegesen nyáron a Balaton felé vesszük az irányt várhatóan. Azt szeretnénk, hogy ha a családdal lemegyünk nyaralni, vagy éppen Balatonon lakunk, és megnyitjuk az alkalmazásunkat, akkor ne legyen üres, hanem legyen tele tartalommal, legyen kínálat. Úgyhogy elsősorban az északi parton tervezünk terjeszkedni, illetve nem kizárt, hogy a régióban is előbb-utóbb a határokat átlépve elérhető legyen a muncs, illetve különböző nagyobb láncokkal dolgozunk a szerződéseken. Például tegnap jelentettük be országosan a Starbucks-szal való együttműködésünket, ami már Pécsen is elérhető, illetve Pécset nagyon jó kapcsolatunk van a Lipóti franchise partnereivel. Mind a kettő franchise partner összesen 5 üzletével csatlakozott a Munchhoz, ahol remek minőségű pékárukat lehet menteni. De ugyanígy csatlakozott hozzánk a Pussy Café, vagy éppen a Diana vendéglő, vagy éppen Delta vendéglő, vagy a Kitchen, úgyhogy rengeteg más lehetőség is van. Igazából itt én annyit tennék hozzá, hogy ha van kedvenc helye bárkinek, igazából elmondja neki, hogy mi is ez a Munch, és utána felkeres minket az adott hely, vagy az adott személy, aki előadta a Munchot, és ha nagyon tetszik az ötlet a helynek, akkor már csatlakozott is, és a következő nap már tudtok ott muncsolni. Nekünk csak egy telefonszám kell, meg egy elérhetőség, és megteszünk mindent, hogy a kedvenc kávézód is ott legyen a Munch kínálatában. Nagyon szépen köszönöm, srácok, és sok sikert kívánok a továbbiakban. Nagyon szépen köszönjük. Most már, hogy ennyi mindent tudunk a Munchról, ki is próbálnám az applikációt, ami most már elérhető itt Pécsen is. Nézzük is. Megnyitom. Az első oldal, amit felhoz, hogy milyen pékségek vannak a közelemben. Rá is megyek a Lipóti Pékség Citrom utca. Behozza, hogy 500 forint a menü, és 2 maradt készleten. Na, akkor siessünk, el ne fogjon, lefoglalom. Szuper, pénztár. És ha jól nézem, a meglepetés csomag átvételéhez a telefonod segítségével lép be a Munchra. Értettem. Szuper. Kupont is tudunk beírni, ezáltal olcsóbb lesz valamennyivel a vásárlásunk. Bepötyögtem az adatokat, online is van lehetőség kifizetni, ki is fizettem, tehát nézzük, hogy mit rejt a csomag. Jó napot! A Munch csomagért jöttem, amit megrendeltem. Már össze is készítettük önnek, parancsoljon. Köszönöm szépen, viszontlátásra! Át is vettem a csomagot, szuper friss minden, ajánlom nektek, hogy ti is próbáljátok ki. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót, iratkozzatok fel, és ne felejtsetek el minket követni a social platformokon. Sziasztok!